Vas Albert, a bujdosú imája, részlet. Uram, ki fönt az égben lakozol fényességben, gyújtsd föl szent üzedet az emberek szívében. Az emberek agyára áraszt el bölcsességed, értsék meg valahára, mi végből van az élet. Araszni kis idő csak, mely ajtódik vezet, de előre csak a jó visz, a gonosz visszavet. Legyen megint az ember képedre alkotott, utálja meg már egyszer, mit maga alkotott. Romlandó kincsekért ne törje magát senki, igyekezzen inkább jobb kincseket szerezni. Jó tettek nyugalmát, derűt és békességet, mit el nem fúj az orkán, s rontó tűz meg nem éget. Gőkből és gyűlöletből mindent, mit feltalált. Vedd ki, uram, kezéből a keserű pohárt. Rémségek éjszakáját várt föl víradatra, az emberi világot szebbre és igazabbra. Hogy törvények közt az első a szeretet legyen, üljön jó indulat a kormányszékeken. Az igazság előtt hajoljon meg a fegyver, s élhessen szabadon-e földön minden ember. És legyen egy a kol, s egy legyen a pásztor. Növelj pásztorbotot virágzó rózsafából. S ha mindeneket szépen elrendeztélek éppen, a népek közt, uram, nekem is van egy népem. Ha érdemét kegyednek a szenvedéssel méred, úgy egynek sincs annyi szent jussa, mint enéknek. Mások bűnéért is őt verte ostorod, sok súlyos nagy keresztet szó nélkül hordozott. Legjobb fiait vitte mindig a Golgotára, s jó tettének soha csak bűnének volt ára. Uram, adj békességet a Kárpátok között, sehol még földet annyi könny s vér nem öntözött, sehol még annyi színes nagy álom nem fakadt, s árvábbak prófétáid sehol nem voltanak. Sehol annyi virág, és sehol annyi bánat. Szeresd jobban, uram, az én szegény hazámat, mert népem, fajtám, vérem, fájdalma bennem ég. Szánt meg, uram Isten, Attila nemzetét. Kenyér mellé naponta jusson egy szál világ, s láthassam, amint téged dicsér egy új világ. Uram, ki fönt az égben lakozol fényességben, hallgass meg kegyesen, hallgass meg könyörgésen.